Ha te is éjszakánként rendszeresen felébredsz 1 és 3 óra között, és azt veszed észre, hogy gondolatok milliói cikáznak a fejedben, vagy hirtelen eluralkodik feletted a rémület, úgy ez nagy valószínűséggel azt jelenti, hogy túl sok kortizol termel a tested. A magas kortizol szint többek között ébrenléti állapotban tarthatja a testünket, még akkor is, ha pihennünk kellene, sőt, még hasi zsírt is eredményezhet függetlenül attól, hogy egészségesen étkezünk. Ebben a videóban egy mesterkurzust adunk arról, hogy hogyan lehet természetesen csökkenteni a kortizol magas szintjét a testedben. Így újra visszanyerheted a nyugodt elme állapotát, és alvásaid is pihentetővé válhatnak. Éjszaka 1 és 3 óra között a májunk a legaktívabban dolgozó szervünk, mivel igyekszik eltávolítani a felhalmozódott méreganyagokat. Éjfélkor a vércukorszintet természetes módon elkezd csökkenni, és a májadnak egyenletes glükózszabadulást kellene biztosítania, hogy energiát adjon a testednek. De néha, amikor a májad el van tömődve vagy gyulladt, úgy a vércukor túlzottan csökkenhet, és az agyad veszélyt érzékel, aminek következtében pánikba esel. Ennek a folyamatnak a hatására a testünk kortizolt mozgósít, ami szintén a vérbe szívja a cukrot, és a melatonin, az alvásért felelős hormon csökken. Végül a lezajlott folyamatok hatására felébredsz, és az agyad olyan problémákon fog pörögni, amelyeket valójában nem is kellene megoldanod. Az elmondottak alapján az első és legfontosabb lépés az, hogy stabilizáld a vércukorszinted az éjszaka folyamán. Például, ha tolerálod a tejet, egyszerűen igyál fél pohár kefírt körülbelül 1 órával lefekvés előtt. Győződj meg róla, hogy natur, édesítetlen kefírt választasz, amely teljes tejből készült, nem ízesített vagy csökkent zsírtartalmú változatokból. Ellenőrizd a címkén, hogy élő és aktív kultúrákat tartalmaz-e, és hogy miért lehet hatékony. Mert a kefír egy lassan felszívódó szénhidrátot, vagyis laktózt tartalmaz, ami elegendő lehet ahhoz, hogy megakadályozza az 1 és 3 óra között jelentkező vércukorcsökkenést. Sőt, a kefír tartalmaz továbbá lassan emészthető fehérjét is, ami finoman táplálja a májadat az éjszaka folyamán, így a szervezetednek nincs szüksége arra, hogy több kortizol termeljen. A sima kefír valójában az egyik legjobb természetes alvásjavító, amit tanulmányok is igazolnak, hatását még annak is köszönheti, hogy képes megemelni a GABA szintjét a testünkben. A GABA egy olyan neurotranszmitter, amely ellazítja a testedet, és segít kikapcsolni a stresszreakciót. Ha azt veszed észre, hogy az izmaid nagyon feszesek és görcsösek a nyakadon és a vállaidon, ez egyértelmű jelei annak, hogy az idegrendszered az üss vagy fuss állapotban ragadt, ami szintén növeli a kortizol szintet. Amikor a kortizol szint magas, az idegrendszer felkészíti a tested egy lehetséges veszélyre, aminek hatására az izmaid megfeszülnek, ez pedig megnehezíti a nyugodt alvást. Jó hír, hogy a magnézium és a hozzátartozó aminósav, a glicin természetesen növeli a GABA szintjét az agyunkban, aminek hatására a testünk végre ellazulhat, és az idegrendszerünk is megkaphatja a szükséges pihenést. Kutatások bizonyítják, hogy a magnézium kiegészítés helyreállítja az egyensúlyt és javítja az alvás minőségét. Tehát a kefír és a magnézium kombinációja körülbelül 1 órával lefekvés előtt egy nagyon egyszerű és hatékony módszer arra, hogy nyugodt maradj az éjszaka folyamán. Sajnos nem mindenkinek működik ez a jól bevált kombináció, és előfordulhatnak olyan esetek, hogy ennek ellenére is feszülten és ingerülten ébredsz az éjszaka közepén. Ebben az esetben egy nagyon egyszerű, de ősi gyógyír segíthet. A levendulaolaj évszázadok óta nyugtatja az elmét. De miért? Nos, aktív összetevője a linolol képes hatékony üzenetet küldeni az agyunkban megtalálható tobozmirigynek, aminek fő feladata, hogy melatonint szabadítson fel a testünkben. A melatonin az a hormon, ami nagyon mély alvást tesz lehetővé, és éjszaka regenerálja és gyógyítja a testedet. Ez a hormon valójában azt mondja az agy stresszközpontjainak, hogy biztonságosan lazíthat. Egy tanulmány szerint azok, akik 4 héten át minden nap levendulaolajat inhaláltak, sokkal magasabb melatonin termelésről számoltak be, mint a kúra megkezdése előtt. Tehát a recept igen egyszerű. Cseppents néhány csepp levendulaolajat forró vízbe, és kendővel a fejeden inhalálj esténként.
Az eddig felsorolt módszerek mind arra irányultak, hogy az agyad estére egy olyan állapotba kerüljön, ami szükséges a pihentető alváshoz. Most azonban menjünk tovább, és beszéljünk arról, hogyan akadályozhatod meg, hogy a kortizol szinted ismét az egekbe szökjön. Reggel, amikor elkezdődik a napod, helyezz egy palack vizet az éjjeli szekrényedre, és adj hozzá egy negyed teáskanál tengeri sót. Mindenképpen célszerű Himalája sót használnod, mivel több mint 80 nyomelemet tartalmaz, amelyekre a mellékveséidnek szüksége van a megfelelő működéshez. Másnap, amikor felkelsz és el akarod indítani a napodat, rázd fel a palackot és igyál belőle. De miért? Nos, alvás közben a tested elektrolitokat veszít a légzés és az izzadás során. Amikor felkelsz, még enyhe dehidratáltság áll fent, a mellékveséidnek pedig keményebben kell dolgozniuk a vérnyomás és az energia növeléséért, így több kortizolt szabadítanak fel. Ezért sokan ébrednek úgy, hogy a mellkasuk feszes vagy nyugtalan érzésük van. A sós víz az első dolog, ami pótolja ezeket a hiányzó ásványi anyagokat, hidratálja a sejtjeidet és természetes módon csökkenti a kortizol szintjét. Nyugodt, egyenletes kezdést ad a napnak, ahelyett, hogy ideges, feszült vagy kimerült lennél már azelőtt, hogy elkezdenéd a napot. És nagyon fontos, hogy telefonodat más szobában tartsd alvásaid közben, és kerüld a képernyőt legalább 45 perccel ébredés után. A kék fény és az értesítések azonnal dopamint és kortizolt váltanak ki, ami stresszmódban tart. Most tudom, hogy arra gondolsz, hogy neked is a telefonod az ébresztő órád, de ezt nagyon egyszerűen meg tudod oldani úgy, ha vásárolsz egy klasszikus ébresztőt. Te is tudod, hogy ez csak kifogás, ha pedig valóban fontos számodra a pihenés, úgy megszabadulsz éjszakára a telefonodtól. Nem utolsó sorban ajánlom, hogy reggel próbálj meg a napfényen tartózkodni, mivel a napsugarak képesek olyan sejteket aktiválni a testedben, amelyek javítják a szervezeted alvás-ébrenlét ritmusát. Idővel észre fogod venni, hogy gyorsabban alszol el, nyugodtabban ébredsz, és az energiád egyenletesebbé válik a nap folyamán. Az első étkezésed is nagy hatással lehet a stressz szintedre, mert az utolsó dolog, amit szeretnél, az az, hogy cukrot, gabonát vagy szénhidrátokat egyél, miután felkeltél. Ezek az ételek drasztikusan megemelik a vércukorszintedet, majd hirtelen lecsökkentik, így okozva további kortizol növekedést. Helyette olyan ételeket fogyasz, amelyek aktiválják a paraszimpatikus idegrendszert. Ez az a része a testednek, amely irányítja az emésztést, a relaxációt és a normális alvási ciklusokat. Ezért javaslom, hogy reggel fogyasz néhány tojást, mert ez támogatja a stressz, kortizol és adrenalin csökkentését. További jó választás a füstölt lazac, avokádó vagy az organikus pástétomok, amelyek gazdagok B12 vitaminban. Továbbá két fontos vitamin lehet még a B1 és B5. Ezeket természetesen beszerezheted táplálékkiegészítőkből vagy élelmiszerekből, például étkezési élesztőből, amit esetleg a reggeli tojásodhoz adhatsz, vagy salátádra szórhatsz ebédkor. Sokan észlelik, hogy mindössze 5 perccel azután, hogy fogyasztottak étkezési élesztőt, sokkal nyugodtabbá válnak, mivel az acetilkolin szintjük megemelkedik, és idegrendszerük teljesen ellazul. További jó tanácsként megemlíthetjük, hogy kerüld a túl sok koffeintartalmú ital fogyasztását, mivel a késői órákban történő koffeinfogyasztás bizonyítottan megzavarhatja az alvásaid minőségét. Helyettük igyál 1-2 csésze zöld teát naponta, amely gazdag L-theaninban, egy aminósavban, ami természetesen csökkenti a szívverést és megnyugtatja a testedet, így nyugodtnak, fókuszáltnak és kiegyensúlyozottabbnak érzed magad. Ennyire egyszerű az egész. Egy kis odafigyeléssel könnyedén és szinte azonnal vissza tudod állítani tested természetes kortizol mennyiségét, így biztosítva, hogy alvásaid pihentetőek és nyugtatóak legyenek. A megfelelő táplálkozás, hidratáció és ásványi anyagpótlás mind-mind olyan lépés, amelyek garantáltan megnyugtathatják az idegrendszered, és még az energiaszinted is a magaslatokba repíthetik. Te is rendszeresen felébredsz éjszakánként? Ha igen, hogyan próbáltad orvosolni a problémát? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tetszett a videónk, úgy iratkozz fel csatornánkra, oszd meg tartalmainkat barátaid között is, és lájkolj minket. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk.